Szeretettel köszöntök minden kedves jelenlévőt az Óhazából az új világba című könyvsorozat második kötetének bemutatóján. Szeretném külön köszönteni dr. Szilágyi Pétert, a miniszterelnökség nemzetpolitikáért felelős helyettes államtitkárát, illetve Jókai Károlyt, a Magyar Fulbright Bizottság elnökét. És emellett persze köszöntöm a kiadvány szerkesztőit, Bakos Rékát és dr. Fenyvesi Annát, a könyv jelenlévő szerzőit és közreműködőit, illetve az online közvetítéshez csatlakozókat itthonról, úgyis, mint Amerikából. Az Óhazából az új világba című különleges családtörténeti gyűjtemény a magyar kivándorlók és leszármazottaik személyes történetein keresztül mutatja be, hogy milyen generációkon átívelő hatásai vannak a magyarok amerikai emigrációjának. És ezzel szeretném is felkérni dr. Szilágyi Pétert, hogy tartsa meg köszöntő beszédét. Jó napot kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim, szerkesztőasszonyok, tisztelt elnök úr, főigazgató úr, kedves érdeklődők, jelenlévők, nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, nagyon szépen köszönöm a meghívást, hogy itt lehetek. Nagyon örülök, hogyha Szegeden tölthetek el időt, hiszen 5+3 évet itt töltöttem a Szegedi Tudományegyetem bölcsészettudományi karán történelem szakon, illetve azt követően PhD képzésen, és mindig nagyon örömmel érkezek vissza Szegedre, és jó ebben a légkörben tudományos munkában részt venni, illetve köszönteni az érdeklődőket. Én nagyon örülök annak, hogy megszületett a második kötet, hogyha méretét nézem, akkor ez dupla olyan vastag, mint az előző, és hogyha jól gondolom, lesz harmadik kötet is, az már lehet, hogy 2 kötetes lesz, vagy legalább 3-szor olyan vastag, mint az első kötet. És ez is azt mutatja, hogy olyan témát találtak a szerkesztők, illetve olyan témával foglalkoznak a szerzők, amely méltán vívja ki az érdeklődést, és méltán vívja ki a tudományos szakmának is az érdeklődését. Hiszen olyan témáról van szó, illetve olyan csoportokról van szó, olyan magyarokról van szó, akik valamilyen oknál fogva a 19. század közepétől kezdve 1850-es évektől mai napig valamilyen oknál fogva elhagyták az anyaországot, elhagyták a Kárpát-medencét. Közös bennük az, hogy valamilyen külső tényező volt az, ami miatt ezt megtették, és ők azok, akik ebben a könyvben szerepelnek, akik nem álltak meg az új világig, nem álltak meg Észak-Amerikáig. Fontos azt elmondani, hogy ma körülbelül 2,5 millió magyarról, vagy magyar származású emberről beszélünk, aki a diaszpórában, a Kárpát-medencén kívül él. Ez önmagában egy hatalmas szám, hogyha azt nézzük, hogy 10 milliós anyaországról beszélhetünk 2,5 milliós Kárpát-medencei anyaországon kívüli magyarságról, és mindezek mellé pedig a 2,5 milliós diaszpóra magyarságról. Ahogy főigazgató úr is írta az előszóban, illetve a szerzők is jelezték, ez egy érdekes szám magában, hiszen hatalmas szám a 2,5 milliós magyarság, de azt is tudni kell azért, hogy ezek közül, a személyek közül azért jóval kevesebben beszélnek magyarul, jóval kevesebben vesznek részt a magyar közösségi életben, és jóval kevesebben aktívak, akik szinte minden magyar rendezvényen az egész világon, de most, ha csak az USA-t nézzük, akkor az Egyesült Államok különböző területein, különböző magyar központokban részt vesznek a magyar életben. Szerencsések vagyunk azért, mert mindezek ellenére ma is van magyar élet Észak-Amerikában, az Egyesült Államokban. Vannak nagy magyar központok, Cleveland, Los Angeles, New York, Boston, Florida, vagy akár Chicago és más nagyobb magyar, San Franciscói magyar központok, de vannak olyan magyar kötődésű települések, ahol régebben nagy magyar közösségek éltek, és sajnos most már csak néhány magyar családról tudunk, vagy egyáltalán csak magyar eredetről tudunk. A mostani lakosság az nyomokban tartalmaz egy kis magyarságot, de hál' Istennek, hogy ilyen könyveken keresztül bepillantást nyerhetünk az észak-amerikai, az Egyesült Államokbeli magyarság történetébe, történelmébe. Én azt gondolom, hogy maga a téma az reneszánszát éli. Én, mint nemzetpolitikával foglalkozó szakpolitikus, speciálisan a diaszporával foglalkozó szakpolitikus, az elmúlt években, évtizedben azt tapasztalom, hogy nagyon sokan foglalkoznak családfakutatással, családtörténettel, eredetkutatással, és nagyon sok olyan észak-amerikai magyar származású fiatal van, aki
különböző programoknak köszönhetően visszatér a Kárpát-medencébe, kutatja a családfáját, kutatja az őseit, illetve próbálja felépíteni azt a vonalat, azt az kiindulási ponttól mostani időszakig azt a vonalat, hogy mi is történt az ő családjában, mi is történt az ő őseivel, hogyan kerültek ki az Egyesült Államokba. Nyilván ebben a könyvben itt Észak-Amerikáról és az Egyesült Államokról van szó, de beszélhetnénk akár Dél-Amerikáról, Ausztráliáról és Nyugat-Európáról is, de én azt gondolom, hogy ez egy olyan szép és minőségi lenyomata a magyar emigráció egy részének, amelyet nem csak itt Szegeden, New Yorkban, Washington DC-ben szükséges bemutatni és kell is bemutatni, hanem minden magyar közösséghez el kell juttatni, akár tudományos konferenciákon, más diaszporával foglalkozó kutatóintézeteiben is érdemes bemutatni, és mindenki számára, aki kicsit érdeklődik a történelem után, hiszen egy nagyon minőségi munkát tarthatunk a kezünkbe, nagyon sok energiát tettek bele a szerkesztők, illetve a szerzők, amit külön meg szeretnék köszönni. Még egy kis rövid történetet engedjenek meg nekem. Az első kötetben sok család történetét olvashatjuk el. Én megragadtam egy család történetnél, a Pat családnak a történeténél, akik arról is ismertek, hogy nagyon keszekusza volt a családfájuk, nagyon sok ősről írt a hölgy, aki írta ezt a cikket, és egy Georgia állambeli kis települést, Budapest települést említette meg, ahol régen magyarok éltek, és az ő ősei is, illetve az egyik águk ott élt ezen a Budapest nevű településen. Georgia államban az 1880-as évek végén 3 települést hoztak létre, Budapest, Tokaj és Nyitra nevű településeket, és oda Pennsylvániából költöztettek le magyar családokat, akik szőlőtermesztéssel és borkészítéssel foglalkoztak. Maga a települések sajnos az 1908-as alkotmányi törvényt követően megszűntek, vagy mondhatjuk azt, hogy felszámolták őket, a családok jelentős része visszaköltözött Pennsylvániába, de maradtak ott azért magyarok, és a 3 településnek a lakói úgy döntöttek, hogy egy közös temetőt hoznak létre, és akik abban az időben hunytak el, ezt a temetőt fogják használni, illetve oda fognak temetkezni, és az idő során, az elmúlt évtizedekben ez a temető megmaradt. És örülök annak, hogy egy atlantai magyar szervezet átvállalta a temetőnek a gondozását a helyi önkormányzattól, a helyi megyétől. Ez azt jelenti, hogy a helyi magyar szervezet tulajdonába került ez a temető, ez a Budapest temető, úgy hívják, és az első kötetben található fotóhoz képest annyi történt, hogy ezt a temetőt teljes mértékben a támogatásunkkal felújították, a sírokat kikutatták, a sírköveket rendbe tették, és engem nagyon jó érzéssel tölt el az, hogy annak a hölgynek a rokona, aki ott nyugszik, most már egy rendbetett temetőben, rendbetett sírkő alatt alussza örök álmát, és én azt gondolom, hogy ez így tisztességes, így tudunk megtenni mindent azon őseink számára előtt, akik magyar nemzetiségként kivándoroltak Kárpát-medencéből, és tartották magyarságukat. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, köszönöm, hogy itt lettem, és jó bemutatót, jó beszélgetést, és további jó munkát kívánok majd a 3. kötethez is. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük ezt a köszöntőt, és most szeretnék a szerkesztőkhöz fordulni. Réka és Anna, kérlek, meséljetek előbb magatokról, és arról a személyes kötődésről, ami titeket összeköt az amerikai magyar ki- és visszavándorlás témájához. Előbb Rékának adom a mikrofont. Köszönöm szépen. Nagyon sok szeretettel köszöntök én is mindenkit, és hihetetlen, hogy ismét ennyien vagytok itt velünk. Nagyon-nagyon köszönöm, illetve én is szeretném köszönteni azokat, akik online csatlakoztak hozzánk. Nekem a dédszüleim vándoroltak ki Amerikába a nagy kivándorlási hullámban, erről és ahogy láthatják a képen, 5 ember állott, a középen álló pár az én dédapám és dédanyám, és igazából ennyit tudtunk, ők hazatértek
az első világháború után Ricsin alapítottak családot, született 2 lányuk, 2 lányuknak 6 gyerekük, tehát 6 unokájuk lett, és én nem tudtam, hogy a dédapám öccse kint maradt Amerikában. Ez körülbelül 3 éve sikerült felfedeznem, ugyanis a pár, aki mellettük áll, ő a dédapám öccse és a dédapám felesége, ők kint maradtak Pittsburghben, 5 gyerekük született, számos unokájuk, és az egyik unokájukkal 3 éve sikerült felvennem a kapcsolatot, és amikor a tavalyi évben Pittsburghben bemutattuk az Óhazából az új világba első kötetét, akkor elmentünk abba a Pittsburghi református templomba, ahol a dédszüleim összeházasodtak, ott kinyitották nekem a hatalmas anyakönyvet, és megtaláltam az esküvői bejegyzésüket, és az úriember mellettem az amerikai unoka, és az ő nagypapája volt az egyik esküvői tanú. És ezt a történetet azt hiszem, hogy februárban is megosztottam már az első könyv bemutatóján, ami azóta történt, hogy ez a család most először hazatért Magyarországra, és a 2 testvérnek az unokái, a harmadunoka testvérek most találkoztak először Magyarországon, és az esküvői képet tartjuk a kezünkben. És én úgy gondolom, hogy ezek a történetek, amik ezekben a kötetekben szerepelnek, ezek nem érnek véget, és nagyon sok szerzőnk tanúsíthatja ezt, tehát azzal, hogy letesszük a tollat, vagy elengedjük a billentyűzetet, ezeknek a történeteknek nincs vége, ezek a történetek tovább íródnak, tovább folytatódnak, és én nagyon remélem, hogy majd a mi gyermekeink is tovább viszik ezeket a szálakat, és tovább erősítik ezeket a kapcsolatokat. Köszönöm szépen, én is mindenkit szeretnék köszönteni, itt a jelenlevőket és online is. Én Fenyvesi Anna vagyok, és hát nekem más utam vezetett ebbe a projektbe. Nekem ugye nincsen olyan felmenőm vagy rokonom, aki Amerikába kivándorolt, viszont én a 90-es évek elején, hát a 90-es évek közepén Amerikában tanultam 5 évig, a PhD-mat csináltam, és ez alatt az idő alatt, Pittsburghben mindezt, és ez alatt az idő alatt nagyon sokat jártam a helybeli amerikai magyar közösségekbe. Nagyon érdekes volt, egészen más, hogy élték meg a magyarságokat, mint ahogy én ugye itthon megéltem. Én például életemben először Pittsburghben voltam Szüretibálban, mert hát a szegedi lakótelepen, Újszegeden senki nem tartott Szüretibált, ahol én felnőttem, viszont Pittsburghben megtartottak. És hát ez a kép, ez a PhD védésem napján készült 1998-ban, és tavaly nagy szerencse ért engem, mert vissza tudtam menni, hát nem egészen Pittsburghbe, de Pittsburghtől nem messze, Morgantown, a West Virginia államba, egy Fulbright ösztöndíjnak köszönhetően, és akkor hát sokat visszamentem Pittsburghbe, és ez az integetős havas kép, ez tavaly készült télen, és a kutatásom és tulajdonképpen az amerikai magyarokhoz kapcsolódott, és a Morgantowni kollégámmal, Brian Turley-vel, akivel a középső képen vagyunk láthatóak, lementünk a Kelet-Kentuckyba, egy Himmlerville, régebben Himmlerville nevű helységbe, amit szintén magyarok alapítottak, illetve konkrétan egy Himmler Márton nevű zsidó-magyar kivándorló, és ez az egyetlen olyan bányász település volt Amerikában, ahol csak magyarok laktak, és ez volt a cél, hogy egy ilyen magyar bányász települést hozzanak létre. És akkor ebbe a kötetbe ennek a településnek, Himmlerville-nek, amit egyébként azóta már nem Himmlerville-nek hívnak, de még egy utcatábla mutatja a régi nevét, egy helybéli családnak a történetét tártam föl és írtam meg ebbe a kötetbe.